Sanyi, majd arra tetett cigaretti kelletüket. Mehet elő kifen. Tudsz írni is még? Az a Sanyi. Gyere hát, gyere velem. Itt találja ma. De kicsi, morki ma. Csáviski. Találja ma. Mindjárt ma hova fújjon. Jó napot kívánok, uram! Jó, Mit gondol a világ végéről? Mit gondol a világ végéről? Hát most elkérném, hogy öntjél mostan egy kis bort. Miért? Szomjas vagy? Hát igen. Merre felé járkáltál ma? Mert láttalak a buszmegállóba. Csipkedni voltam. Találtál valamit? Hát, semmi se. Milyen cigit szívsz, hogyha megkérdezhetem? Hát, csak amit én csak lelek. Magamnak egy csikket, és akkor megcsinálom magamnak, és akkor van belőle egy kicsit. Mit gondol a világ végéről? Azt mondja már meg. Ja. Ön fél a világ végétől. Féltél, hogy lesz valami Magyarországon? Ó, én nem félek. Semmitől és A senkitől. Magyarország engem megvéd. Na, hallod? Ott van az ész. Egy van. Akkor maga szerint lesz háború? Na, maga szerint lesz valami? Nem tudom, mert ott mondja az idei, a tévé, hogy lesz valami háború, de nem kell megírni, mert a Orbán Viktor, amit mit akar, nem tudom, ezt a törvényt rendszeríteni, hogy elvenni a nyugdíjakat, tovább a munkanélkülöket nem tudom csökkenteni, nem tudom, mi lesz, ez ilyen törvény megszünteti, és aki nem tudja fizetni a munkanélkült, vagy nem dolgozik, azt veszik a börtönbe, azt mondják. Aha. És ott nem is eszik semmit, egészen csak ott élhetik. Aki csak pocsára él, és nincs munkája, ilyen fog halni ott a börtönbe. Csak eszik meg, egy nap eszik kétszer, és azért fog dolgozni. Nem tudom, hogy ez igaz vagy nem. Hát én is úgy hallottam, hogy ez igaz lesz. Nem tudom. De a világ végéről mit gondol? Mert itt van Világ most, vége lesz. itt van most szegény fekete, akkor azt mit csinálja most? Ugye nincsen se jövedelme, semmi, hát Olyannak Magának tudja. van külön háza? nekem van a temetőben. Aha. Van ott van egy házam, ki van váltva, nem tudom, mikor fogom kihasználni, mikor halok meg. Nem ejtek megyek hozzá se. Szokott maga erdőbe járni? Szoktam persze, szoktam az erdőben, amikor elfogyik a fa, csak megyek, mert ugye nincsen fa. Azok két fát eladom, 500 cm vagy 2 boré, összevágom, azt annyi. Sokat iszik? Hát amennyi van, nem sokat, hát nem iszok én sokat, mindig pihenek közben, hát Aha. annyit iszok mindig, amennyi van. És maga sokat iszik? Agyon már. Na, tovább. Ide figyeljen, van egy ember hosszú pályába, úgy csak a Lakatos Sándor, amúgy úgy egy fekete, tessék azt megkérdezni, jó? Oké. Na, viszont hallásra, tessék. Hadd kérdezem már meg azt is, hogy magának van felesége? Nekem van 3 is. Az igen? Cserélem őket, amikor az egyik berúg, a másik kiazodik, megyek ahhoz. Aha. Akkor maga nem szereti a részeges nőt. Én nem szeretem őket. De akkor miért van mind a 3-mal, hogyha részegesek? Hát cserélem őket, mert amikor az egyik berúg, megyek a másiknál, azt kiazonodik, megyek a többinél. Aha. Mit szokott ők csinálni? És én nem szeretek dolgozni, csak feketével. Pályába úgy hívják, hogy fekete, de amúgy úgy csak, hogy Sanyi. Sanyi, egy szakálas. Na, tessék olyan menni Akkor hozzá. ez egy sztár, mi? Azt tud mindent fűrészelni, ásauzni mindent. Azt Mi pláne gerebészni, mi? gerebézni, az minden fajta munkához. Aknát szokott takarítani, aknát.
aknát, igenis, mert azt mondják, hogy ő Szarádi Sanyinád megtanulta a munkát, hogy ő mindenfajta munkát tud csempézni, felrakni az ajtókat, állásokat, mindent tud. Az igen. Ez igaz magáról? Kérdezze meg, ott van. Ez igaz magáról, Sándor? Kérdezze meg. Na. Hát igen. Te ma. Ez igaz magáról, hogy ön ilyen ügyes ember? Amit én mond, én abban én hiszek. Tessék. Laker. Maga milyen nemzetiségű? Na, mehet a fűrészelés, uraim. Folytass. Na, figyelj, Sanyi. Azt mondja, hogy beszélj, hogy te... No. Na. Ezt vegyük fel. Ez tényleg ügyes ember. Ez tényleg ügyes. Erre? Aha. Na. Na. Előszíts. Jó? Vassza. Lassan mutat. Jó És van. ez az ember valójában tud fűrészelni. Persze, hát Jó? ez nagyon ügyes Hol ember. tanultál, Sanyi? Mondd meg. No. Szarádi Sanyinál? Tegyél rá. Fár. Teszek rá. De ahogy látom, maga is nagyon ügyes ember. Na, Sanyi, mondjad, hogy mi van? Mi a helyzet? Hát úgy látom, Rákom. úgy látom maguk nagyon alkoholisták. Maga Igen. kér egy szál cigit. Hozzak ki. Tessék neki hozni. Hadd fogyassd el. És maga mit kér? Én egy kávét. Szóval akkor szólok a bejárónőnek és megcsinálja. Jó van, igen. Semmi gond. Köszönjenek el! Nekem egy sört, jó? Ha lehet. Köszönjenek el! Kívánom, Sanyi bácsi. Maga is köszönjön már, ne dugom. Jó? Elköszöntem. Kívánok.